Sziasztok, kedves logout olvasók! Most nem bakizom el, és most logoutot mondok, nem mobilarénát, mint tegnap. Többen kérdeztétek a FlyTouch 2 tablet tesztje révén, hogy milyen hol vannak a videóképesség lejátszás határai ennek a készüléknek az esetében. Hát ezt elég nehéz megmondani, úgyhogy egy olyan tesztet találtam ki, vagy teszthez fordultam, amit a ProHardware is használ a multimédia lejátszók tesztelése során. Letöltöttem a asztali média lejátszók tesztjeiből azokat a videókat, amikkel a ProHardware teszteli a média lejátszókat, és igazából az eredményt be is szeretném nektek mutatni. Azt előre bocsátom, hogy a Killer Sample-t, ami ugye a szélsőségesen magas, extrém magas bitrátájú, illetve extrém magas minőségű videó, azt az asztali gépen le tudja ugyan játszani szaggatásmentesen, egy nagyon erős videókártya, elég erős videókártyával, de a laptopom a Full HD képes HD 4200-as videókártyájával nem tudja lejátszani szaggatás nélkül, tehát ez tényleg annyira extrém, hogy a normál HD szabvány keretein túl esik. Úgyhogy mutatnám, ebbe a mappába bepakoltam az összes többi videót, azokat még én sem néztem meg, úgyhogy kíváncsian várom a teszt eredményeit. Hoppá, nem is ez az a mappa, hanem találón az AAA nevet adtam neki, és nézzük akkor, hogy melyik videót hogyan képes lejátszani. QuickTime 720p-s felbontással, 14 megabit per szekundumos MOV kiterjesztésű, tehát Apple gépekre szánt kiterjesztésű fájl. Gyakorlatilag azt tudom mondani, hogy nem nagyon küzd vele a hardware, teljesen szépen fut. Próbál kis hangerőt növelni. Igen, a hangban észrevehető egy kis akadás, itt-ott, egy-egy pillanatra, mintha megakadna a hang, de csak rosszul hallottam. Na, tekerjünk bele. Az a baj, ez a videó pont nem jó, mert nem akciódús, legalábbis ezen a részén. Na, itt már van egy alien, mert a Földön ugye nem alien. Szóval nem mondanám, hogy ezzel a videóval különösebben küzd. A gép 720p-s MOV kiterjesztésű 9, vagy hány megabites volt? 14 megabites videó. Hát ezek után a WC1-es kódolású 1080p-s 8 megabites bitrátájú videóval meglátjuk, hogyan boldogul. Igen, itt a hang határozottan egy pillanatra megakadt, de a kép az folyamatosnak tűnik. Tekerjünk bele. Csak ez is egy lassú videó, nem pörgős, tehát ez nem mutatja meg a hardveres képességeket. A hang a továbbiakban nem akad, és szépen játsza a videót zökkenőmentesen. Aha, egy pici akadás azért észrevehető. Nos, igen. Menjünk tovább, WC1 kódolás letudva, 1080p-s felbontás, hát igen, ez valójában egy kicsit azért extrém, tehát nem ilyenekre szánták ezt a szerkentyűt, ettől függetlenül boldogul vele. Nézzük meg az X-Videt, amire szerintem szánták. Na, most nem ez indult el. Ki is lépünk ebből. Mondom, ki is lépünk ebből. Nézzük meg az X-Vides 720p és 3,7 megabites videót. Én igazából ezzel használom, ezzelhez hasonlókkal. Ezek tulajdonképpen a legelterjedtebb videók. Ha egy filmet letöltesz, ami egy CD-s, tehát nagyjából 700 megás, vagy mondjuk 1 gigás méretű, akkor az tulajdonképpen ezt a kódolást használja jellemzően. Ebből van a legtöbb, ez a legelterjedtebb kodek. Igazából én csak ezzel használom a gépemet, és hát úgy látható is, hogy ez nem jelent neki kihívást. Tehát itt semmiféle akadásról nem beszélünk, a bitráta pedig X-hez képest magasnak számít, 3,7 megabit per szekundum. Következzenek az X264-es kodekek, 1080p és 3,8 megabites videó, MKV kiterjesztés. Én szépen látszom. Most hiba? Nem, ez nem hiba volt, azt hittem összement a kép, de nem. Az action folyamatos és szaggatásmentes. Hát igen. Elég meggyőző szerintem. Nézzük meg a következőt, mert ezt letudhattuk, hogy a 3,8 megabites MKV zökkenőmentesen megy. Nézzük meg a 9,7 megabites MKV-t, szerintem ez már határeset lesz. Nem. Hoppá, a tejfeltorony eldőlt. Hát ez szarügy. Viszont az a jó hír,
Az a jó hír, hogy ez sem jelentett kihívást ennek a szerkezetnek. És nézzük nem nézzük a killer sample-t, ami fagyást okozott, azt letudhatjuk, hogy nem tudja játszani, de ezeket a videókat X264 9,7 megabites, 3,8 megabites, aztán az Xvidből a 3,7 megabites 720p-s videót, VC1 kódolás sú VMV 1080p-s, QuickTime 720p-s, 14 megabites bitrate mellett, ezeket zökkenőmentesen játsza a szerkentyű. Azt hiszem, hogy megint az árfekvésjön, és bárki bármit mond, ezért az árért ez kiváló teljesítmény. Köszönöm a figyelmet, viszont hallásra!